A fesztiváloknak a nagyon sok pozitív oldala mellett, hogy ugye rengeteg fiatal jókedvűen összejön és jól érzi magát, van egy olyan környezetvédelmi vetülete is, hogy óriási mennyiségi hulladék képződik. Azáltal, hogy a MATE a fő szponzor, egyik fő szponzor ennek a fesztiválnak, kézenfekvő volt, hogy mi azt a tudást hozzuk ide, amiben a legerősebbek vagyunk, ami nyilván valahol a környezetvédelemnek és a mezőgazdaságnak egy nagyon jó kapcsolata ez a komposztálható hulladékok köre, hiszen amit előállítok komposztot, azt a mezőgazdaságban fogjuk felhasználni, ráadásul a mezőgazdaságban termeljük meg azt az alapanyagot, amiből előállítjuk egyébként ezeket a komposztálható termékeket, csomagolóanyagokat, egyebet. Tehát ez egy nagyon jó együttműködést mutat be, és azokat a szinergiákat, ami a környezetipar és a mezőgazdaság között van, az nagyon jól megjelenik ezzel a programmal. Sok helyen természetesen téma az, hogy csökkentsük a hulladék mennyiségét. Nagyon sok helyen használnak mondjuk komposztálható edényeket, poharakat, de ezeket általában csak pilot szinten, szigetszerűen, tehát néhány kereskedelmi, néhány vendéglátóipari egységnél, és nem teljes lefedettséggel. Ebben egyedülálló ez. Nyilvánvaló, hogy egy ilyen low waste programot megvalósítsunk, ennek alapfeltétele az, hogy megfelelő infrastruktúráljon rendelkezésre. Ez azt jelenti, hogy a gyűjtő edények már nagyon jól elkülöníthetőek legyenek a fiatalok számára. Óriási segítséget jelentenek az önkéntesek természetesen, mint minden ilyen program megvalósítása esetén. Ez azt jelenti, hogyha valamelyik fiatal fesztiválozó bizonytalan abban, hogy azt az adott hulladékot hova helyezze, akkor az önkéntes kollégák segítenek. Nyilván kulcsfontosságú volt ez, hogy az EFOT szervezői részéről is legyen egy megfelelő kommunikáció, sőt egy megfelelő presszió az itteni vendéglátó egységekre, hogy csak és kizárólag ilyen komposztálható tányérokat, evőeszközöket, poharakat használjanak. És ebben teljesen egyedülálló ez az idei EFOT. A komposztálható hulladékokat hasonlóképpen, mint Európa legtöbb országában, barna színű gyűjtőedénybe helyezzük el, és ebbe a gyűjtőedénybe egy szintén komposztálható zsákot helyezünk el, ami a későbbiekbe a hasznosításnál egyszerűsíti, könnyen ki tudjuk venni, nem szennyeződik, ugye tudjuk, hogy ez a biológiailag lebomló hulladékkal azért lehetnek problémák, ilyen nagy melegbe, szag és egyéb problémák, közegészségügyi problémák. Ezért nagyon fontos ez, hogy ebben egy komposztálható zsákot helyezünk el, ebben gyűjtjük be ezeket a hulladékokat, és így megy a további útjára. Tehát ezeket a fiatalok a megfelelő gyűjtőedénybe belehelyezik a hulladékot, onnantól kezdve ezt elkülönítve gyűjtjük be. A komposztálható hulladéknak itt a fesztivál területétől nem messze egy nagy teljesítményű aprítógéppel és egy komposztálóval el is kezdődik maga a hasznosítása, tehát egy helyben történő hasznosítás valósul meg. A műanyag, az alumínium doboz és az egyéb hasznosítható frakciók pedig leválasztásra kerülnek, és ezek szintén hulladék hasznosításra kerülnek. Itt azt kell elképzelni, hogy még egy PET palackból egy úgynevezett regranulátumot állítunk elő, amiből aztán újra lehet például PET palackot előállítani. Tehát azt jelenti, hogy másod nyersanyagként használjuk, hasznosítjuk, és nem hulladék lerakóra kerül, vagy nem hulladék égetőbe kerül, tehát anyagában történő hasznosítása valósul meg. Az itt begyűjtött komposztálható hulladékoknak az üzemi komposztálása, az üzemi hulladék hasznosítása, ez Gödöllőn az intézetünknek a külső hulladékgazdálkodási tanszékén történik, ahol rendelkezésre állnak azok a technikai feltételek, infrastruktúra, amivel ezt az üzemi komposztálást el lehet végezni, és ezekből az itt begyűjtött hulladékokból valóban rövid idő alatt jó minőségű komposztot fogunk tudni előállítani. Fesztivál után egyébként lesz egy nagyon komoly utó gondozása ennek az egésznek, ahol már nyilván konkrét számadatokkal fogunk rendelkezni. Pontosan tudni fogjuk, hogy milyen tisztasági százaléka lett a különböző elkülönítetten gyűjtött hulladékoknak. Ez azt jelenti, hogy mennyi idegen anyag, mennyi más hulladék volt benne. És biztosak vagyunk benne, hogy ezekből az információkból az elkövetkezendő években még nagyobb sikerrel fogjuk tudni ezt a programot megvalósítani.